A mai részben végre nem kontrollerekkel fogunk foglalkozni, hanem ezzel a PSP-vel. Ezt a PSP-t az egyik nézőnk küldte, és olyan problémája van, hogy nem kapcsol be. Töltést vesz, tölt is maga a konzol, de bekapcsolni nem kapcsol be. Akkumulátor nélkül láthatjuk, hogy a zöld LED felvillan, aztán nagyjából 1-2 másodperc múlva ki is kapcsol. Hangot nem ad a konzol, és semmi nem történik. Na most van sejtésem arról, hogy mi lehet a probléma, de ehhez előbb szét kell szednünk, és rendesen diagnosztizálni. Egy kicsikét hazai pálya, ugyanis volt nekem is PSP-m még nagyjából 15 éves koromban. Jó régen. nagyon, nagyon régen. Viszont nagyjából az első konzol, amin dolgoztam, ugyanis betörtem a kijelzőjét, és én ezt otthon cseréltem ki magamnak akkor. Na most tudom, hogy ez a konzol volt már szétszedve, és vannak is ennek nyomai. Remélhetőleg nagyon-nagyon minimális hibába ütközünk bele, de hogy biztosan meg tudjuk csinálni, rendeltem egy donort. Na most ez a donor egyáltalán nem működik, csak alkatrésznek van. Viszont ami érdekes, hogy nem tudom, hogy ezt direkt csinálta az eladó, vagy csak elfelejtette, de konkrétan megnyertük a lottót, és benne maradt egy Memory Stick Pro Duo, egy 2 gigás. Ami akkoriban, amikor ez a konzol volt menő, ez konkrétan aranyat ért. De benne hagyták. Majd kiderül, hogy mi van rajta, hogyha sikerül megcsinálnunk a PSP-t. Meg akartam adni minden esélyt arra, hogy megjavítsuk, ezért is szereztem egy donort, került, amibe került. Mivel nézői konzol, ezért szeretnék a végére járni rendesen a dolognak, úgyhogy szedjük is szét. Most a PSP-nél ezt óvatosan leszedjük. Könnyen el lehet hagyni. Tapasztalatban mondom. És ahogy nézem... Hát ugye már ragasztva volt. Ja. Mindegy. Ezért mondom, hogy nagyon könnyen el lehet hagyni, de tudom, hogy amikor leszedjük a házat, akkor ez lerepül. Úgyhogy inkább leszedem most, és hogyha kell, akkor újra ragasztjuk majd. Szépen óvatosan. Még miatt a gombot is elhagyjuk. De ha jól tudom, itt azért már párszor jártak bent. Úgyhogy nem az első rodeója ennek a gépnek. De aztán gondolom szépen közben majd látjuk, hogy milyen állapotban van. Dolgok, amiért csinálhatja ezt, amit ugye most csinál, hogy felvillan a bekapcsoló LED, Instán nem történik semmi. Lehetséges, hogy az egyik szalagkábel nincs a helyén, legyen az a Wi-Fi modul, vagy az UMD-nek a szalagkábele. Ugye ő az UMD, ezeket a lemezeket olvassa. Na most ez okozhatja azt, hogy nem kapcsol be, vagy akár még a képernyőnek is a szalagkábele, hogyha sérült, vagy a csatlakozó, az is okozhatja ezt. De ahhoz, hogy ezt kiderítsük, ennél még
sokkal jobban szét kell, hogy szedjük ezt az amúgy gyönyörű konzolt. A szalagkávet ki kéne akasztanunk. És elméletileg ezt innen le kéne, hogy tudjuk pattintani a képernyő nélkül. Ezzel a sinnal együtt. Gyakorlatilag jól emlékeztem. Egy egyszerű kis fém sín, amin rajta vannak ugye az előlapi gombok. Most, hogyha megfordítom, kipotyog az összes, de ja. Na most ugye alapvetően őt nem kell leszedni, amikor szeretsz szét, de ugye mivel itt, hogy ott áll az autofókusz, mivel itt a szalagkábellel is gond lehet, úgyhogy ugye ebben van egy hasonló, vagyis egy ugyanilyen, mivel mert mind a két modell ugyanaz. Ez egy B2-es modell, és hogy nagyjából dropinek lesznek. Úgyhogy azért szedem szét, hogy minden létező hibát kizárhassunk. Folytatjuk a képernyővel, amelyet csak ki kéne pattintani. Ugye itt a két fókusz. Ugye itt oldalt van ez a bracket, ami bent tartja a kijelzőt. Ezt inkább ide rakjuk alá. Nagyon óvatosan. És elméletileg csak kicsúsztatjuk mindkettőt. Ugye, ahol hiába műanyaggal, hiába mivel feszegetem, ez a kis ház meg fog sérülni valamennyire, de a kijelzőnek semmi baja. Úgyhogy jobban átnéztem a lapot, és a csatlakozók is jónak tűnnek, a kábelek is a helyükön vannak, míg az UMD drive-nak is a szalagkábel a helyén van. Arra gyanakszom, hogy itt a betáppal lesz a baj. És hát ugye van egy cserénk, úgyhogy ezt elég könnyen le is tesztelhetjük. Emetek csak ki kell szednünk azt a szalagkábelt, és külön ki tudjuk emelni ezt a kis lapot, ahol ugye bejön a feszültség. Úgyhogy még egyszer alaposabban átnézem az egészet. Leszedjük ezt a bracketet is. De én gyanítom, hogy itt lesz a bibi. Én is, ahogy mondtam a videó elején, általában ez a hiba, hogy pillanatra bekapcsol a konzol, aztán kikapcsol, vagy csatlakozás valamelyik szalagkábellel, a lézer, vagy lehet, hogy a betáp lesz. Úgyhogy, ugye, amint látom, nagy része a dolgoknak jó. Ha más nem, és ez nem oldja meg a hibát, akkor előveszük a multimétert, és nekiállunk vadászni szokásos módon. Na, de még egyszer átnézem. Igazából nem látok rajta semmi kirívót, úgyhogy szépen lebontjuk még ezt a bracketet.
így kicsikét még jobban szemügyre tudjuk venni. Egyetlen egy valamit látok, ami nehéz látni, de lehet, hogy volt bent folyadék. Itt ezen a részen. Kicsikét tűnik, hogy igen. Lehet, hogy tényleg itt lesz a probléma. Úgyhogy ezt kiszedjük, hogy jobban hozzáférjünk az alatta levő boardhoz. Aztán megnézzük, hogy a betáp mi újság. Aztán rámérünk, hogy tényleg bejön a feszültség. Mondjuk az elemet tölti, tehát ki fog derülni. Folytassuk. Próbálok nem hozzányúlni a lézerhez, lehet inkább áttoljuk ide. És próbálom nem áttörni a dolgokat. Na, sikerült. És természetesen a felső gomb is hozzá van csatolva, úgyhogy óvatosan. Ez lesz az antenna. Viszont így már nem tűnik úgy, hogy volt benne folyadék. Ups. Megnézzük, hogy a másik bekapcsoló borddal megy-e. De így első ránézésre nem, csak minimális, nagyon-nagyon minimális folyadékot vélek felfedezni. Itt azért egy kicsikét többet, de ki tudja. Na, én igazából közben átnéztem az egész lapot, és nem találok rajta rövid zárlatot. Nagyjából minden stimmel. Most jönne az a rész, hogy át kéne néznem mikroszkóp alatt, de csak ilyen nagyítom van. Úgyhogy megpróbáljuk inkább kicserélni. Ugye, amit említettem már az elejétől kezdve, ezt a kis boardot, és megnézzük, hogy ami a donorban van, azzal működik-e. Ez egyik legegyszerűbb teszt. Itt nem tűnik valami egészségesnek. De mindjárt megnézzük, hogy ténylegesen van-e valami baja. De ugye ezt is megmértem már, megnéztem, hogy nincs-e kisortolva, és nincs. Nincs kioldva, 0 ohm, úgyhogy ő is jó.
kicsikét oxidálódottnak tűnt. Úgyhogy most fogjuk, bedugjuk a töltőt. Visszarakjuk ezt a boardot. Kicsit megpucolom, miatt visszarakom. Meg ezt a részét is, ugye mind a két oldalon a szalagkávát. Nagyon-nagyon óvatosan és finoman. Szóval most megint szépen végigméregetek mindent, és megnézzük, hogy hol tűnik el a feszültség. Na, ugye közben nekiálltam, be van dugva feszre. Ugye nézzük, hogy hány volt van. Ugye itt jön be a feszültség a boardon. Valószínűleg a bal. Itt 5 voltnak kéne lennie, amikor bejön. És meg is van az 5 voltunk. Főleg, hogyha eltalálnám. Ja, tehát ott van az 5 volt. És akkor szépen ugye megyünk tovább egyesével, hogy mindenhol biztosan megvan a feszültség, vagy hogy hol veszik el. De mivel nem látok így kimondott hibát, így szerintem hát sokkal egyszerűbb csak nekiállni cserélgetni az ilyen apróbb alkatrészeket, és akkor így ki tudjuk szűrni tényleg mivel van a hiba. Hát ugye a dolgok a legritkább esetben alakulnak úgy, ahogy azt eltervezzük. Én közben szétszedtem, ő már a donor lap és a donor kijelző, a másik az itt van túl oldalt. Ő viszont már a működő, hát nem tudom, hogy működője, tehát ezzel legalább működik a LED. Most miközben szedtem ki a dolgokat a donorból, itt áll az autofókusz. Ő lepattant a donor boardról. Úgyhogy ő nem működik, ezt majd valahogy visszarakjuk. Ő a LED, ő jelzi, hogy be van a kapcsolva vagy sem. Vele se kapcsol be a másik, semmit nem is csinál. Úgyhogy most nekiálltam rajta kipróbálni ugye azt, amelyik tudjuk, hogy megy, és semmire nem reagál. És akkor vettem észre ezt itt, miközben értem a feszültséget, hogy aha. Úgyhogy ezt gyorsan visszaforrasztjuk, és megnézzük, hogy ha ez visszakerül a helyére, akkor bekapcsol-e a board. Mert ugye így jön be az 5 volt, és nem ér el sehova. Úgyhogy ezt gyorsan orvosoljuk. Na, raktam rá fluxot, feltinneltük, úgyhogy elméletileg most csak rá kéne, hogy helyezzük. Nem vagyok benne biztos, hogy teljesen vagyok biztos benne, hogy jó helyre ment, úgyhogy hőlégforrasztóval megpróbáljuk. Végre kapunk 5 voltot, úgyhogy most megpróbáljuk bekapcsolni.
Bekapcsol, és bekapcsolva ez az! Yes! És srácok, így kell megjavítani egy PSP-t. Sajnos nem azt javítottuk meg, amit a kedves néző küldött, hanem azt, amit eladtak nekem nem működőként. Viszont így legalább tudjuk, hogy a néző gépéből teljesen jó a Power On Board, és ja, úgyhogy fogjuk szépen ezt az alaplapot, kellőképpen lepucoljuk, átköltöztetjük a működő házba, és visszajuttatjuk a PSP-t a kedves nézőnek. Ezt gyorsítva megmutatom. Persze még leteszteljük, de valószínűleg minden szuper. Nyomkodjuk még kicsit a gombokat. Ő is működik. Próbálom mutatni közelebbről. És a gombok is működnek. És be is lép. Tűnik, hogy valakinek a cuccai még rajta vannak. Szóval most, hogy már tudjuk, hogy ő működik. És kiordibáltam magamat. Szépen kiszedjük a működő alaplapot. És meg is vagyunk. Majd, hogyha ez bekerült a működőbe, majd átnézzük a másik lapot, hogy esetleg ezen az oldalon látszik-e bármilyen hiba vele, de én örülök neki, hogy ez működik. Megpróbáltam visszakeresni, mennyibe kerül. Most a hirdetést már törölte az illető. Postával, vevővédelemmel együtt volt 7800 x forint, most éppen mennyi az euró. Szóval, ha nagyjából kiszámolom, szerintem olyan 6000 forintért vettem. És csak szerintem a kijelző ér annyit. De így, hogy működik a board. Jó, most ez a LED leszakadt róla, de valószínűleg ezt is vissza tudom rászkábálni. De tényleg csak ennyi lett volna a baja, hogy ő itt le volt szakadva. Nem a legszebb munkám, de láthattátok, működik. Most már csak az a kérdés, hogy az elemet tölti-e, de szerintem ez is működni fog. Most kicsikét átmossuk izopropil alkohollal, és mehetünk tovább. Na most ugye utál az autofókusz. Kiszedtem a másik lapot, és szerintem meg is van a hibának az okozója. Ez itt eléggé megfolyt, és valószínűleg vitt magával egy kört, és itt is lehet látni, hogy van oxidáció. Lehet, hogy meg tudom csinálni, de szeretném visszajuttatni a PSP-t a nézőnknek. De érdekességképpen valószínűleg ez okozta a hibát.
Annyit vettem még észre, hogy az ajtó bezár, na mindegy, nem tudom, hogy mondjam magyarul. Az UMD ajtajának a bezárt állapotát jelző kis műanyag valami hiányzik erről a lapról, és megpróbáljuk átiktatni. Ön is enélkül szerintem nem fogja olvasni az UMD-ket. Persze nem hagyott nyugodni, le kellett pucolnom a bordot, ugye, ahol rajta volt az oxidáció, hogy nem csak annyi tényleg, hogy áthúz miatt a savasodás miatt, és hogy így működik-e, de ugyanúgy kikapcsol. Szóval itt valami más lesz. Biztos vagyok benne, hogy a korrózió okozza, de igazából megnyugszom, hogy nem ilyen fele munkát végeztünk, hanem tényleg nagyobb problémája van az alaplapnak. Úgyhogy folytatom is, hogy átcseréljük a kettőt. Ezt a műanyag valamit is át fogom rakni, úgyhogy nem lesz probléma. Én közben készítettem a nem működő bordot, hogy ugye leszedjük róla ezt a kapcsolót, úgyhogy megpróbáljuk leforrasztani, úgyhogy ne tegyünk tönkre semmit körülötte, úgyhogy szépen felfluxolom. Talán több esélyünk van. Hát azt hiszem ez főleg forrasztóval szeretne lejönni. Megpróbáljuk szétszedni, ugyanis csak deformálódni fog. És már a teteje leakadt. Remélem a műanyagban nem tettünk át. Nem lett baja, csak ezt valószínűleg nehéz lesz visszarakni a másikra. Két tappancson csak benne ugye összezárja az áramköröket, de ezek a lábak nem tudom, hogy vannak rajta, nem akarnak lejönni, és nem akarom tönkretenni a műanyagot. De legalább a kupakot le tudtuk szedni, és egybe van, úgyhogy most átrakjuk a másikra, és megnézzük, hogy működik-e. Itt van a másik board közben, és ezen a kupak még rajta van, úgyhogy igazából csak erre a kis kapcsolóra van szükségünk. Ami semmi extra. Úgyhogy lekapjuk a kupakot és berakjuk a helyére. Tehát így kéne benne lennie. És már csak ez a ház kéne a tetejére. Na, hát nem szoktam így feladni dolgokat, úgyhogy hiába mikroszkópikus méretű volt, de megragasztottam a házat, és remélhetőleg a helyén is marad. De előtte még egyszer kipucoljuk itt belül ezt az egészet. Na, kellőképpen átpucoltam és bejárattam, és most már jó feszes. Szerintem jók leszünk. Úgyhogy most össze is rakjuk végre. Aggódtam, hogy ugye az UMD-t nem fogja olvasni, de így legalább majd érzékeli, hogy zárva van a ház. Remélhetőleg, úgyhogy összerakjuk. Ez az. Őt nem szeretném még egyszer kiszedni.
Most a helyén van. De olyan gyorsan bedobjuk a kijelzőt, aztán leteszteljük. Kamerán kívül leteszteltem azt is, hogy biztosan tölt-e akkumulátort. És működik. Másképpen álltam volna neki. Másképpen nem álltam volna neki összerakni. Szuper, úgyhogy folytatjuk is. Kicsikét előrébb haladtam, hogy azért kész is legyünk. És amikor azt hiszed, hogy végre jó lesz minden, és próbálod kinyitni a szalagkábelnek a csatlakozóját, akkor széttörik az egész. Úgyhogy back to square one. Kicsit azért nehéz elfogadni, hogy egy ilyen apró szarság fog ki rajtam a végén. Megpróbáltam kiszedni a műanyagot, hogy legalább valahogy bejátszom, vagy a másikról leszedjem ugye magát ezt a leszorító műanyagot. De az is konkrétan olyan öreg, hogy kinyitásra letört. Pedig annyira közel voltunk, hogy vissza tudjam küldeni a PSP-t. Úgyhogy most, miután tegnap írtam a nézőnek, hogy sikerült megjavítani és a héten visszaküldöm, így most írhatok neki még egy e-mailt, hogy ja, bocsi, most keresetek megint egy donort, ugyanis ezt nem tudom cserélni. Ha kijönne ez a fekete műanyag lezáró alóla valahogy, akkor még meg tudnám játszani a szalagkábelt, hogy leszorítom úgy, hogy működjön. De ez nem megoldás, tehát hogy ez ideiglenes. Úgyhogy azt hiszem, hogy most ez egy először siker, utána pedig sajnos egy fail lett. Azért köszönöm, hogy ebben a részben is velem tartottatok, és köszönöm külön a csatornatagoknak, akik előfizettek crew tagnak. Az ő nevüket a képernyőn láthatjátok. Remélhetőleg 2 héten belül várok titeket a következő résszel. Még mindig van bőven javítani való, úgyhogy ne csüggedjetek, őre pedig muszáj lesz visszatérnünk. Sziasztok!